fantasztikus nyereményekkel kecsegtettek minket az Instagramon, meg más közösségi média oldalakon, de nagyon sok esetben ezek átverések. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy milyen visszatérő jelei vannak a közösségi médiában terjedő hamis nyereményjátékoknak és nyereményeknek, ezt pedig szlovák példákon fogjuk most megtenni. Az első, amivel találkozni lehet, ez tipikus bevett példa, amikor irreálisan olcsón kínálnak nekünk valamilyen terméket, ebben az esetben Samsung tévéket 1,95 euróért, 99%-os leértékeléssel. Hát ez az a kategória, ami túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, és még sok ilyet fogunk látni a következőkben. Ez többféle oldalon is megjelent, tehát amikor ezeket a szuper akciókat látjuk, bármilyen oldalon, akkor rögtön gyanakodjunk, mert ilyenek a valóságban bizony nincsenek. Sajnos, hogy nincsenek. Ugyanez a kategória többféle oldalon jelenik meg. Ez az 1,95 eurós ár, ez egy visszatérő trükkje a csalóknak, tehát még nem 2 euró, már nem 1 euró, de az egyessel kezdődik, tehát nagyon-nagyon csábító. Ami túlságosan csábító, az mindig legyen gyanús, tehát itt átverésekről van szó, de ezeket osztják az emberek, és pont ezért osztják, mert ennyire csábítóak a nyeremények, de ilyenek a valóságban nincsenek. Nem csak elektronikai eszközöket, hanem mindenféle másik, például gyönyörű bútorokat kínálnak nekünk, nem kell semmit tenni, csak meg kell osztani, meg kommentelni kell valamit. Ilyen nincsen a valóságban. Tehát léteznek nyereményjátékok, lehet értékes tévéket, lehet értékes bútorokat is nyerni, de a valóságban nincs olyan, hogy csak egy megosztásért, meg egy kommentelésért lehet nyerni, meg aztán pláne nincs, hogy mindenki nyer, aki megosztja és kommenteli, de ennyire könnyű az embereket átverni. A jó dolog megszerzésének a vágyát keltik föl ilyenkor a csalók, annyira fantasztikusan csábító a nyeremény, hogy az ember azt mondja, hogy akár igaz is lehetne, ha csak 1%-ban igaz, megadja az esélyt. Sajnos ez 1%-ban sem igaz. Ilyenkor a csalóknak a malmára hajtja a vizet, hogyha valaki kommentel, meg megosztja a posztot, mert akkor az ő oldalaik elérését növeli. Utána később ezeket az oldalakat eladják jó pénzért, 100 000 követőt összegyűjtöttek már addigra, és egyébként nagyon nehéz követőket becsületes úton összegyűjteni, tehát ez a titka ezeknek a hasonló csalásoknak. Ugyanez a kategória fantasztikus nyereményeket kínál. Itt, ami még lebuktató jel, lehet ezek a felkiáltójelek használata, kicsit zavaros, túlságosan szenzációs, itt ugye mindenféle kis lóherék vannak, tehát Team Samsung, Szlovákia, tehát ilyen nem létező dolgokat is írnak, tehát ezekre nagyon-nagyon figyeljünk oda, az ördög mindig a részletekben lakozik, tehát ezeket meg kell figyelni, attól mert egy kép ott van valamiről, attól még az nem biztos, hogy azt bizonyítja, ami túlságosan csábító, akkor mindig gyanakodjunk. Ugyanez a kategória az Instagramon, ez nagyon bevett forma az utóbbi időben, megjelölnek minket egy posztban, és akkor oda kell kattintani, nyertünk valamit, semmit nem nyertünk, hogyha az ember rámegy ezeknek az oldalaknak a profiljára, akkor a legtöbb esetben látszik, hogy ilyen néhány órája alakult, létrehozott profilról van szó, ami néhány órája lett létrehozza, és fantasztikus nyereményeket kínál, az mindig gyanús. Tehát a nagy múltú oldalak is azért ritkán kínálnak föl nagy nyereményeket, és ha felkínálnak nagy nyereményeket, akkor világosan látható, leírható nyereményszabályzatuk van, vásárolni kell valamit, tehát valaminek történnie kell, nem csak megosztani, lájkolni, meg kommentelni kell, ahhoz, hogy nagy értékű nyereményt nyerhessünk, tehát sajnos ezek átverések, és akkor itt ilyenkor lehet látni, hogy rákattint az ember ezekre a kamu oldalak, ugye jó sok számban a végén, ez is átverős oldalra utal, néhány posztjuk van, abban viszont meg van jelölve 1000 akárhány 100 ember, tehát ezekkel nagyon-nagyon óvatosan kell bánni, ez mind átverés, ilyenekből még soha senki nem nyert. Tehát ez az iPhone, ez bevett forma. Itt szintén átverésről van szó, itt a Decathlon nevével élnek vissza, a csalók körében bevett trükk az utóbbi időben egyre inkább, hogy
hivatalos oldalakat másolnak le, weblapokat is, és közösségi média oldalakat is. Ilyenkor meg kell nézni, hogy mikor alakult, itt például nincs is háttérkép, tehát a Decathlon biztos, hogy nem fog ilyen oldalt csinálni. Néhány követője van, most alakult, pár napja alakult, fantasztikus nyereményeket kínál. Amikor néhány napja alakult, fantasztikus nyereményeket kínál oldalakat látunk, akkor azonnal gyanakodjunk. Attól, hogy Decathlonnak vagy bármi másnak mutatja magát, még egyáltalán nem biztos, hogy arról is van szó. Itt ez a Pandora nevében ugyanez a 1,95-ös eurós ár látszik, tehát amikor az 1,95 eurót látjuk, akkor azon, hogy gyanakodjunk, hogy csalásról van szó. Itt is fantasztikus leárazással, már megint 99%-os leárazás van, hát azért ilyenek nem nagyon szoktak lenni, tehát ez nem életszerű, és itt is ugye a link, ami erre mutat, nem a Pandora hivatalos oldalára fog vezetni, tehát mindig meg kell nézni ezeket a jeleket. Összefoglalóan, mik tehát a gyanús jelek, amikor az embernek tényleg gyanakodnia kell arra, hogy itt bizony átveréssel, hamis nyereményekkel van dolga. Először is, amikor csak úgy a semmiből nyerünk valamit, az Instagramon valamit bejelölnek, a valóságban ez a legritkább esetben működik, hogy egyszer csak kiválasztanak minket a sok millió ember közül, és valami értékes nyereményt nyertünk. Nem életszerű, nem szokott ilyen lenni. A nyereményt kínáló oldal nemrégiben jött létre, ez mindig gyanús, néhány posztja van, ott is 1000 ember be van jelölve. A legfontosabb az, hogy ami túlságosan szép, túlságosan csábító ahhoz, hogy igaz legyen, az általában átverés, mert a csalások készítői ezt a vágyunkat használják ki, ezzel kapcsolják ki a kritikai érzékünket, meg akarjuk szerezni azt az olcsó terméket, meg akarjuk nyerni. Amikor túlságosan nagy értékű a nyeremény, és túl egyszerű hozzájutni egy gyönyörű szép bútorhoz, lakberendezéshez, kommentelni kell, csak megosztani kell, nem életszerű, a nyeremény nagyságához képest irreálisan kicsi az, amit tenni kell érte. Tehát még csak vásárolni se kell, blokkot se kell bemutatni, hogy az üzletben mennyi értékig vásároltam, és akkor nyerhetek valamit, hanem csak a kommentelésért, meg a lájkolásért nyerni, nem életszerű. Amikor túlságosan olcsó a termék, 1,95 euró, de egyébként 200 euróba, 300, 1000 euróba kerülne, akkor azonnal gyanakodjunk, hogy itt átverésről van szó. Amikor ilyen készlet kisöprésre, végkiárusításra hivatkoznak, ez is bevett módszer a csalóknak. Léteznek valóban ilyenek, de nem ilyen irreális akciókkal, mint amiket itt az előbb láttunk, akkor is mindig gyanakodjunk, ez is átverésre utal. Amikor nem az adott cég hivatalos weblapjára vagy közösségi média oldalára kerülünk, mindig meg kell nézni, hogy valóban az eredeti hivatalos oldalon járunk-e, vagy pedig nemrég létrejött csalók hozták létre. Ilyenkor az URL és a link az, ami abszolút lebuktató jel. Ezeket mindig végig kell nézni, mert egyre kifinomultabb, egyre ügyesebb csalások lesznek az interneten, de hogyha ezeket a jeleket az ember végig gondolja és végigveszi, felismeri saját magán azt, hogy most valami nagyon csábítót akar megszerezni, de valóban mennyire életszerű ez, tehát akkor kicsit meg kell állni és hideg fejjel végig gondolni, akkor azért nagy eséllyel el fogja tudni kerülni azokat, hogy valami csalás áldozata legyen, és utána a végső cél az, hogy az adatait ellopják, mert hogy be kell fizetni az 1,95 eurót, és akkor ezzel lopják le, lepucolják a bankszámlákat. Tehát nagyon-nagyon óvatosan kell bánni ezeknek egyébként látszólag még ártatlannak tűnő nyereményjátékokkal és átverésekkel is. Reméljük, hogy ezzel a videóval sikerült segíteni, és néhány embert meg tudunk menteni ezektől az átverésektől. Köszönöm a figyelmet!